kívánok! Én szólok hozzátok, a szőlő bírája. Igen jó hírem van, figyeljetek rája! Véget ért a szület, telve már a boldog. Gazdag volt a termés, vigadjunk hátadjunk. Régi szokás szerint, ha áldomást tartunk, a szület alatt nagyon kiszáradt a boldog. Ma bánunk eleget, inni is kell rája. Mindenki meghívom a születi mulatságot. Lesz ott felelő, jó hangulat, szóta. Nem látok ilyet, hogy 32 év után. Ott lesz a falunak apraja és nagyja, látos lábú lányok, mint kinek kedve tart. Üljön el mindenki az üreti mulatságra, nem nagy a földigér, mint a három lábon. Városházától 2 órakor indulnak a fogatok, majd a vásártéren táncolnak a csészpárok. Legyünk méltó pontot a szület végére, mindenkit elválunk a mulatságra estére. Adott Isten szekeret, szekeremnek keretet, fejemnek.
barátoknak jó napot kívánok! Én szólok hozzátok a szőlőpirája. Igen jó hírem van, figyeljetek rája! Véget ért a szüret, telve már a hordó. Gazdag volt a termés, vigadjunk hát egy jót. Régi szokás szerint ma áldomást tartunk, a szüret alatt nagyon kiszáradt a tortunk. Kapáltunk eleget, inni is kell rája. Mindenkit meghívunk a szüreti mulatságra. Lesz ott búfelejtő, jó hangulat és nóta. Nem láttak ilyet, vagy 32 év múltat. Ott lesz a falunak apraja és nagyja. Láncos lábú lányok, mint kinek kedve a tartja. Jöjjön el mindenki a szüreti mulatságra. Köszönöm szépen. Tegyünk méltó pontot a szület végére, mindenkit elvárunk a mulatságra, estére! Kedves vendégeink, kedves szabadszállásiak! Az Ezüst Kopogók Néptánc Egyesület nevében szeretettel köszöntök mindenkit a szüreti felvonuláson. Ősszel, amikor a szőlős gazdák leszüretelik fáradtságos munkájuk gyümölcsét, megállnak egy kicsit és ünnepelnek.
Ünnepelnek, mert nem volt hiába való, kitartó munkájuk. Mi is köszöntjük az ünneplőket a szüreti felvonulás hagyományával, amelyet elmúlt közel 2 évtized után újraélesztettünk szabadszálláson. Egy kicsit együtt örülve a gazdákkal kikapcsolódni, mulatni, mert csak így feledhetjük el gondjainkat, és gyűjthetünk erőt a következő esztendőre. Most igyekezzünk kihasználni az alkalmat, és mulassunk együtt a jövő évi bőséges szüret reményében. Az idei termés, ha gazdagságot nem is, de talán megélhetést biztosít a következő termésig. Hiszem, hogy ez így jól, így van jól, mert az Isten az embert közösségre teremtette, hogy önmagával és a természettel harmóniában éljen, őrizze környezetét és közösséget, ezért köszöntsük ma együtt a természet és az ember közös munkájának gyümölcsét. Kívánom, hogy mindenki érezze jól magát, hogy a jó bor és a jó muzsika mellett kellemesen, vidáman töltsék el az elkövetkező órákat. De mielőtt erre sor kerülne, mondjunk köszönetet az ünnepség ékességeinek, a szabadszállási születi felvonulóknak, akik most itt állnak előttünk. Köszöntsük hát őket szeretettel szépen, akik ápolják a hagyományt, mint őseink régen. Itt állnak a csikósok, a fogatok díszes rendben, a kocsikon a csőszpárok és táncosok népviseletben. Végigjárták a várost és táncoltak is egyet, a csikósok ostora pattogott e közben. A mulatság előtt mondjunk köszönetet a születi felvonulóknak, a csikósoknak, a fogatosoknak és minden támogatónknak. Elsőrendben köszönjük a kerekegyházi kunsági major tulajdonosának, Molnár Zoltánnak a csikósok közreműködését. Kérjük Molnár urat, jöjjön a színpad elé. És köszönjük a csikósaiknak a díszes menet felvezetését ifjabb Molnár Zoltánnak és Kalmár Zoltánnak. Köszöntjük a hintósokat, és köszönjük, hogy itt vannak velünk Csapár Károlynak, Cserna Lászlónak, Varga Lajosnak, akik a csőszpárokat szállították, a bírópárnak, a csőszpároknak és a néptáncosoknak a születi felvonulás hagyományának ápolását, és külön megköszönve a Szalki Komány asszony néptáncsoport vendégszereplését. Egyesületünk hálásan megköszöni a születi felvonulás támogatóknak a felajánlását, így a Szabadszállás Város Önkormányzatának, a Fókusztakarék Szövetkezetnek és Szabadszállás Jövőért Egyesületnek a pénzbeli, a Róna Mezőgazdasági Szövetkezetnek, Szívos Lászlónak és Kovács Lajosnak a terméktámogatást, a Szabadszállási Rendőrségnek a felvonulás biztosítását. Legvégül, de nem utolsó sorban az Ezüstkopogók Néptánc Egyesület szeretném megköszönni a szülőknek, nagyszülőknek, a segítőknek és minden közreműködőnek a munkáját, akik hagyományt ápoló születi felvonulás megszervezésében és lebonyolításában részt vállaltak. Ahogy mondani szokták, nélkülük a mai születi felvonulás nem jöhetett volna létre. Köszönetünk jeléül szereti felvonulás szereplőinek, kérem fogadják sok szeretettel az Ezüstkopogók Néptánc Egyesület szerény ajándékát és meghívását az esti vacsorára. Az ajándékok átadására felkérem dr. Bárdi Zoltán, Szabadszállás Város polgármesterét, Holcman Mihályt, az Ezüstkopogók Néptánc Egyesület elnökét, Hofmeister Anikót és Fábián Krisztiánt, az elnökség tagjait.